Oké, én Fruzsi vagyok, és ebben a videóban meg fogom mutatni a nappalit. Fel lett újítva, úgyhogy ráfér megmutatni. Van, aki már látta, de valaki még nem. Úgyhogy osztálytársam kedvéért megcsinálom. Kezdjük is el. Ha az ajtón belépünk, oldalra fordítunk, ez így fogad. Na, kezdjük. Ez egy kétszemélyes cucc, ez mi? Apum pizsie, gyönyörű szép párna, meg apa zaknia. Én itt szoktam tanulni, íróasztalon, meg nem. Ja, ez nem íróasztal, ez dohányzóasztal. Na mindegy. Nem akartam elpakolni, mert lássátok, hogy én így szoktam tanulni. Ezt hoztuk vasárnap Balatonról. Horgászfesztivál volt. Fókuszt. Notenk. No focus. A terítő az is ilyen gyönyörű szép. Itt anya szokott aludni, azért van ez mindig itt. Vagy ha én tévézek itt, vagy apa, vagy tesó, akkor bebírjunk ezzel takarózni. Amúgy ez egy 3-as fotel, nem fotel, kanapé. És akkor erre szépen, ezt ki lehet szépen húzni. Ez az én pulcsim, még egy olyan szép párna. Na, ez egy olyan kanapé, amit ti még nem láttatok. Megfogjuk. Tada! Jaj, Dik, már ráléptem a füzetemre. Na, akkor ez egy ilyen kanapé. És így szépen. Hoppá! Pak! Na, szekrényekhez. Ott a kis bekoci, anyuka hozta a piacról. Ez a bagolyka a tesómé. Kapta a belagása. Ez egy gyönyörű szép, nem tudom, hogy hívják, virág. Ez meg egy éledő félben lévő virág. És én meg ott vagyok. Itt minden van. Telefon. Navonos. Meg mindenféle cucc. És itt nincs semmi. Itt lábhádók vannak, nem nyitom ki, mert nem bírom bezárni. Itt elektronikai cuccok vannak, és itt a jó nagy tévé, amin lehet YouTube-ozni, netezni, és ott a kapcsolója. Ez a lap, az, kérem szégyen oda-hátra jönne, csak mi nem tesszük fel. Na, ez a szekrény, az meg oda jönne úgy felszerelni. Csak mivel tesó meg apa lusta rá. Ott a lámpa. Na, erre nincsenek még felszerelve a cuccok, ezért annyira nem is bírom kinyitni. De lehet, nem bírom kinyitni. El van méretezve, most nézem, látjátok? Köcsögök, nem jót adtak. Itt vannak az éruháim, trikók, rövid ujjasok, ha szóljuk, alul meg gatyák, rövid gatyák, mint láthatjátok, rövid gatyámból tök sok van, és hosszú gatyában meg alig van. Itt zoknék, itt meg a többi más. Na, senki ne furdalja, hogy itt mi a csuda van. Ez, nem, ez itt a gardrób. Itt volt ezek voltak itt az én ruháim, meg azok ott. Igen, itt még nincsen teljesen kipakolva, mert ott vannak azok a ruhák, amiket nem annyira használok. Aztán nem mindent mutattam meg most eszembe. Már el akartam köszönni, de nyugi. Még valamit kihagytam. Na, kezdjük ott. Ez régi, de nagyon jó. Sötétítő. Ez nagyon jó függöny.
Délgos. Amúgy a szőnyeg is délgos. Nagyon szép a kilátás. Törölköző musik. Micsoda itt a musik. Ezt amúgy meg el lehet húzni, ott akarja. Garnisok, vagy nem tudom még, amik ott vannak, azok is újak, meg ez a húzós is új. Ami tartja ezeket. Játtáim, azok is újak. És kb. Szerintem ez így ennyi lett volna. A következő videó, ne csodálkozzatok, hogy lehet, hogy ugyanabban a ruhában lesz, mert ezt lehet, hogy azután fogom felvenni, mert nincs otthon senki, azért ráérek. A következő videó az egy nagyon jó meglepetés videó lesz, úgyhogy várjátok sok szeretettel. Sziasztok! Addig csodáljátok meg újra a nappalit. Ennyi, ezt nézzük meg. Na, sziasztok!